A nők számára nagyon sokféle szűrővizsgálat ajánlott. Most azt fogjuk körbejárni, hogy pontosan melyik életkorban milyen vizsgálatot kell elvégeztetnünk. Az orvostudomány jelenállása szerint ugyanis egyetlen nőnek sem szabadna meghalnia, például daganatos megbetegedésben. Éppen ezért nagyon fontos a megelőzés és a korai felismerés. Óvatosan emelje föl a lábát, teszünk ide egy párnát, azaz. Ez ma a legmodernebb eszköz a csontsűrűség vizsgálatára. Ennek a gépnek a segítségével a változókor, a betegségek vagy a gyógyszerszedés miatti csontvesztést még a csonttörések előtt tudják észlelni. A legmodernebb módszer az úgynevezett kettős fotonabszorpciájú, fotonkibocsátású, röntgensugárral működő készülék. Ez az általános gyakorlatban a DEXA nevet viseli. A mi DEXA készülékünk, és nem csak nálunk, hanem a többi központjainkban is elérhető DEXA készülék, olyan pontos, mennyiségi ásványi anyag kimutatásra alkalmas, amely meg tudja állapítani, hogy van-e veszély a későbbiekben csonttörésre. Egy érvizsgálatot fogok készíteni önnek a nyakán. Ehhez ezt a pici eszközt használom, amelyre egy hideg zselét tettem, ettől ne ijedjen meg. Arra kérem, hogy hajtsa hátra a fejét, és egy picit fordítsa én felém. Köszönöm szépen! Ez már az a vizsgálat, amelyen az érfal megvastagodásának jellegzetességeit fedezik fel, és az éráramlás sebességét is mérik. A nyaki érvizsgálat kapcsán egy nagyon gyors és hatékony eszközünk áll arra, hogy le tudjuk mérni a szervezet artériáinak az általános állapotát. Az az elfogadott tény, hogy egy nagyon könnyen és gyorsan hozzáférhető érszakaszról, a nyaki verőereknek a területéről, meg tudjuk ítélni a többi ér területet is. Az emlő vizsgálatára ebben a központban egy komplex módszert alkalmaznak. A szűrő mammográfia vizsgálatot kiegészítik egy ultrahangos vizsgálattal. Közkeletű tévedés, hogy az ultrahang vizsgálat, amelyet kiegészítésként alkalmazunk, alternatívája lehet az emlő szűrésnek. Nagyon szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy pillanatnyilag még nem rendelkezünk olyan lehetőséggel, amely teljes mértékben kiválthatná szűrő vizsgálatként az emlő vizsgálatát a mammográfián kívül. Az emlő szűrővizsgálata 40 év fölött ajánlott, de akinek a családjában már volt ilyen megbetegedés, azoknál már korábban is el kell végezni bizonyos vizsgálatot. Azoknál, akik nem szültek, nem szoptattak, a mammográfia sajnos rejtve hagyhat olyan kicsi eltéréseket, amelyekből a későbbiekben baj lehet. Tehát ilyenkor mindig azt szoktuk javasolni, hogy a mammográfia mellett egy komplex vizsgálati stratégiát kell felállítani.